Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért nincs elektromos tér a vezetők belsejében? Üdvözöllek a Nettanár csatornán! A mai napon az elektrosztatika egyik legmeglepőbb, de legfontosabb jelenségéről fogunk beszélni. Miért tűnik el az elektromos tér a vezetők belsejéből? Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzelj el egy fémdarabot, mondjuk egy alumíniumból készült labdát, amit elektromos töltéssel látunk el. Elméletileg, ha töltés van rajta, akkor elektromos mezőt is kellene éreznünk körülötte, és valóban a labda környezetében meg is jelenik egy ilyen mező. De van egy különös csavar a történetben. A fém belsejében viszont nincs semmilyen elektromos tér. Nulla, semmi, zéró. És nem csak, hogy nincs, de nem is lehet. Hogyan lehetséges ez? Nos, a válasz a vezetők, például a fémek belső szerkezetében rejlik. A fémekben az elektronok lazán kötődnek az atommagokhoz, és könnyedén el tudnak mozogni. Ezt nevezzük vezetési elektronoknak. Ezek olyanok, mint egy féktelen buli a fémrácson belül, ahol az elektronok ide-oda táncolnak, amerre csak kedvük tartja. Ha hirtelen egy külső elektromos mezőt kapcsolunk rá, az elektronok azonnal reagálnak, elkezdenek elmozdulni, és újra rendezik a töltés-eloszlást. Ez a belső átrendeződés viszont nem áll meg addig, amíg a belső elektromos tér teljesen ki nem oltódik. Vagyis a vezetőben az elektronok addig helyezkednek el, amíg teljesen semlegesítik a belső teret. Ekkor nyugalmi állapotba kerül a rendszer, vagyis elektrostatikus egyensúlyba. És most jön a varázslat. Ez a folyamat mindig teljesen önszabályozó. Ha bármilyen tér maradna a belső régióban, akkor az elektronok tovább mozognának. De mivel az elektrostatikus állapot definíció szerint nyugalmi, az egyetlen lehetséges megoldás az, hogy belül a tér erőssége nulla. Ez a gondolat kulcsfontosságú az elektrosztatikában. Ha valaki megkérdezi, mi történik egy töltött fémdarab belsejében, a helyes válasz semmi, legalábbis elektromos szempontból. Olyan ez, mint egy mágikus elektromos védőbulok. Kívül lehet villámlás, elektromos zűrzavar, de belül teljes béke uralkodik. Egyébként ez az alapja a híres Faraday kalitkának is. Ez egy olyan vezetőből készült zárt tér, amely megvéd az elektromos hatásoktól. Repülőgépek, autók, sőt mobiltelefonokat árnyékoló tasakok is ezen az elven működnek. Ha viharba kerülsz és egy autóban ülsz, az autó karosszériája megóv a villámcsapástól, mert a külső töltések nem jutnak be a belső térbe. És itt jön az első fizikai következmény, a töltések a vezetők felszínére kerülnek. Belül nem maradhatnak, mert akkor újra lenne tér, és akkor az elektronok tovább mozdulnának. De nem mozognak, tehát a töltések kénytelenek kiszorulni a külsejére. Olyan, mint egy szűk buli helység, ahol a zaj csak a falakon kívül terjed. Belül csönd van, kívül viszont lehet tombolás. Mindez persze csak statikus, vagyis állandósult mezőre igaz. Ha például a vezetőt változó mágneses térbe tesszük, akkor az már egy teljesen más történet. Ott jön az örvényes tér, a Faraday indukció és még több izgalom. De ezek már a következő szint témái. Összefoglalva, ha vezetsz áramot, fémben vagy és nyugalomra vágysz, tudd, hogy az elektronoknak megvan a képességük. Önmagukat szabályozzák úgy, hogy a belső elektromos hatás teljesen eltűnjön. Ez nem varázslat, ez fizika. A természet egyik leggyönyörűbb belső egyensúlya. Hová tűnnek a töltések? A felületi töltés misztikuma. Most, hogy már tudjuk, miért nem létezik elektromos tér a vezetők belsejében, ideje rákérdeznünk. Akkor mégis hol vannak a töltések? Ha egy vezetőt feltöltünk,
Az elektronok valahová biztosan kerülnek, csak éppen nem belülre. Akkor hova bújtak? A válasz meglepően egyszerű és gyönyörű. Minden töltés a vezető külső felületére húzódik. Nem belül bujkál, nem a sarkokban gyűlik össze, hanem szépen kipakolódik a vezető határára, mint egy nagy társaság, ami a házibuli végén kiül a teraszra, mert ott jobb a kilátás. De miért pont a felületen? Az ok logikus. Ha egy töltés a vezető belsejében maradna, akkor körülötte elektromos tér keletkezne. Ez a tér pedig újabb mozgással késztetné a többi töltést, ami nyugtalanságot okozna a rendszerben. Márpedig a természet nem szereti a felesleges mozgást. Az elektrostatikus egyensúly azt jelenti, hogy minden mozgás megszűnt. Ez csak akkor lehetséges, ha a belső tér nullára csökken, és ehhez az kell, hogy a töltések kizárólag kívül legyenek. Na jó, de akkor mi határozza meg, hogy a felületen belül hova ülnek le ezek a töltések? Vajon egyformán oszlanak el, vagy vannak kedvenc helyeik? Itt válik igazán izgalmassá a történet. A töltések nem véletlenszerűen szóródnak szét, hanem úgy rendeződnek el, hogy a belső tér teljesen eltűnjön, és a külső tér is kielégítse az elektrostatikus szabályokat. Ez egy hihetetlenül precíz kollektív koreográfia. A töltések pont úgy helyezkednek el a felületen, hogy a belülről induló minden lehetséges erőhatást kiegyensúlyozzanak. Ezért mondhatjuk, hogy a töltések érzik egymást, természetesen nem tudatosan, hanem a Coulomb erő révén. Ha egy kis pozitív töltést elhelyezel a felszínen, az többiek azonnal reagálnak, arrébb húzódnak, eloszlanak, újra rendezik a mintát. És ez a minta matematikailag is leírható. A felületi töltés sűrűség, vagyis az, hogy mennyi töltés jut egy adott egységnyi felületre, pontosan kapcsolódik az elektromos tér erősségéhez, mégpedig a következő egyszerű szabály alapján. A külső tér merőleges komponense a felületre arányos a felületi töltés sűrűséggel. Magyarul, minél meredekebben áll ki az elektromos mező a felületből, annál több töltés van ott. Ha pedig a mező laposan siklik a felületen, ami egyébként nem lehetséges vezető esetén, akkor ott nem lesz töltés. Ez egy kulcsfontosságú szabály. A vezető felszínén az elektromos tér mindig merőleges a felületre. Sosem csúszik rajta oldalirányban. Ha oldalirányú mező lenne, akkor az ottani elektronok újra elindulnának. De mivel mindenki nyugalomban van, ez nem történhet meg. Ezért lesz a vezető felszíne egy úgynevezett egyenpotenciál felület. Minden pontján ugyanaz az elektromos potenciál érték uralkodik. Ez olyan, mintha a felszín egy tökéletesen vízszintes asztallap lenne. Nincs lejtés, nincs irány, ahol lecsúszhatna a töltés. A rendszer tökéletesen egyensúlyban van. De van még egy érdekesség. A töltés sűrűség nem csak attól függ, hogy mekkora a mező, hanem a vezető felületének alakjától is. Ha például a vezetőn van egy éles sarok vagy csúcs, akkor ott sokkal nagyobb lesz a töltéssűrűség. Ezt nevezzük csúcshatásnak. Ez az oka annak is, hogy a villámhárító csúcsa éles. Ott koncentrálódik a töltés, ott tud legkönnyebben kisülni a villám. És egy kis bónusz. Ez az elv alapja a festékszórásnak, a porfestésnek. Sőt, még az elektrostatikus másolásnak is. Mindenhol, ahol töltött részecskéket kell irányítani egy felületre, ott a mező geometriája és a töltések finom egyensúlya játsza a főszerepet. Összefoglalva, a vezetők felszínén nem véletlenszerűen, hanem tökéletes fizikai rend szerint oszlanak el a töltések. A mező merőleges, a potenciál állandó, és minden a belső nyugalmat szolgálja. A töltések tudják a dolgukat, és te is tudod már, hová tűntek. A láthatatlan rend az elektrostatikus potenciál szerepe. Mi az, ami mindenütt jelen van az elektromos térben, de sosem látjuk?
ami mindent irányít, de mégiscsak egy szám. Ez nem más, mint az elektrostatikus potenciál. A fizikában az egyik legkifinomultabb eszköz arra, hogy megértsük, mit csinálnak a töltések. De kezdjük az alapoktól. Amikor azt mondjuk, hogy egy pontban van elektromos tér, akkor tulajdonképpen azt fejezzük ki, hogy egy töltése ott erőlhatna. De mi lenne, ha inkább azt kérdeznénk? Mekkora munkát kellene végeznünk, hogy egy egységnyi töltést odavigyünk? Ez a gondolat vezet el minket a potenciál fogalmához. Olyan ez, mint a domborzati térkép. Nem azt mutatja meg, milyen meredek a lejtő, azt a tér erőssége mondja meg, hanem hogy milyen magasra kell másznod. Az elektromos tér tehát egy lejtő, a potenciál pedig maga a szint. Ha egy töltés lefelé csúszik, akkor energiát ad le, ha felfelé vinnéd, akkor munkát kell végezned. Ezért mondjuk azt, hogy a tér a potenciál negatív gradiencével egyenlő. Ez egyszerűen annyit jelent, az elektromos tér mindig a magasabb potenciál felől a kisebb felé mutat, ahogy a víz is mindig lejtőn folyik. És most jön az igazán érdekes rész, a vezetők felszíne. Már tudjuk, hogy ezeken a felszíneken nincs oldalirányú elektromos tér. Ebből viszont az is következik, hogy a vezetők felszíne mindenütt azonos potenciálon van, azaz egy úgynevezett egyenpotenciál felület. Olyan, mint egy tökéletesen sima, vízszintes padló. Ha egy elektromos töltést leteszel rá, az nem akar sehova gurulni, mert sehol sem lejt jobban. Ez az alapja annak, hogy miért viselkedik úgy az elektromos tér, ahogy. A potenciál úgy rendeződik el a térben, hogy minden vezető felszíne egy adott értéket vesz fel, és közben a Laplace egyenletnek is megfeleljen. A Laplace egyenlet nem más, mint az a szabály, ami előírja, hogyan kell a potenciálnak szépen kisimulnia a térben, ha nincsenek benne szabad töltések. Képzeld el úgy, mintha egy gumilapot feszítenél ki a térben, és bizonyos pontjain megnyomnád vagy megemelnéd. A Laplace egyenlet azt írja le, hogyan kell ennek a gumilapnak simán kifeszülni úgy, hogy ne legyenek benne szakadások vagy hirtelen ugrások. A potenciál ilyesmi, egy harmonikus, elegáns matematikai szőttes, ami minden pontban alkalmazkodik a határokhoz, vagyis a vezetők felületéhez. De van itt még valami különös. A potenciálnak van egy meglepő tulajdonsága. Nem lehet maximuma vagy minimuma egy töltésmentes régió belsejében. Ez olyan, mintha egy dombon nem lehetne a legmagasabb pont a belső részen, csak a szélén. Mit jelent ez? Azt, hogy egy töltést nem lehet úgy elhelyezni egy elektromos mezőben, hogy teljesen stabilan lebegjen. Mindig lesz egy irány, amerre elmozdulhat, mert sehol nincs igazi egyensúlyi völgy vagy csúcs a potenciálban. Ezért nem tud egy töltött test elektromos erők hatására egyensúlyban maradni a térben. Ha nem lenne más erő, például gravitáció vagy mágneses hatás, akkor a töltés elindulna, mert mindig lenne egy apró lejtő a potenciálban, amit követhetne. Ez a nincs belső minimum szabály nem csak szép matematikai trükk, hanem valódi fizikai korlát. Például ez teszi lehetetlenné, hogy egy elektromos mezőben lebegő töltött test megálljon magától, kivéve, ha mással is stabilizálod, például mágnessel vagy mechanikusan. Végül, mi a jelentősége ennek az egésznek? Az, hogy a potenciál az a térkép, ami segít megérteni és kiszámítani a mezőt. Ha tudod, hogyan néz ki a potenciál, akkor a tér már csak a lejtő, ami automatikusan jön utána. És mivel a potenciál mindig folyamatos, sima és alá van rendelve a vezetők alakjának, ez egy hihetetlenül erős eszköz arra, hogy akár bonyolult testek közt is kiszámítsd, merre hat az erő. Összefoglalva, az elektrostatikus potenciál az elektromos tér láthatatlan parancsnoka. Nem látszik, nem hat közvetlenül, de minden róla szól. Mint a karmester a zenekar élén. Nem ő csinálja a hangokat,
de nélküle a rendszer szétesne. A potenciál biztosítja az egyensúlyt, a simaságot és a harmóniát, és ez teszi lehetővé, hogy a töltések úgy viselkedjenek, mintha tudnák, mit csinálnak. Energia a semmiből. Az elektrostatikus mező rejtett tartalékai. Mi történik, amikor töltéseket helyezünk el egymás közelében? Megváltozik a tér, kialakulnak erővonalak, és hirtelen érezni lehet, hogy valami feszül a rendszerben. De mi az, ami feszül? És hol tárolódik az a munka, amit beletettünk, miközben a töltéseket mozgatjuk? Itt jön be a képbe az elektrostatikus mező energiája. Az egyik legrejtettebb, mégis legfontosabb szereplője az elektromosságtannak. Képzeljük el a következőt. Fogunk két töltött fémgömböt, és elkezdjük őket egymáshoz közelíteni. Érezzük, hogy egyre nehezebb dolgunk van, mintha ellenállna a tér. És valóban munkát kell végeznünk, hogy legyőzzük az elektrostatikus passzítást. Ez a befektetett munka nem vész el, ott marad, tárolódik a kialakuló elektromos mezőben. A tér feszültsége, azaz az elektromos erővonalak sűrűsége most már emlékszik rá, hogy mi történt. A mező energiát hordoz. De mit jelent ez pontosan? Az elektrostatikus tér energiáját úgy is elképzelhetjük, mint egy láthatatlan rugós hálót, amit feszítünk, amikor töltéseket hozunk létre, vagy mozgatunk. A feszítés mértéke arányos az elektromos tér erősségének négyzetével. Ez az energia nem a töltésekben, nem a vezetők anyagában van, hanem magában a térben. Ahol erővonalak vannak, ott energia is van. Ahol sűrűbb a mező, ott több. És ez nem csak filozófiai megfigyelés, ez precíz fizikai törvény. Az energia mennyisége pontosan kiszámítható. A tér minden egyes apró térfogatelemére nézve arányos az ott jelen lévő mező erősségének négyzetével. Ezt a mennyiséget integrálva, vagyis összeadva az egész térre, megkapjuk az összes energiát. Az eredmény egy olyan energia, amely látszólag a semmiből jött létre, hiszen a vezető belsejében nem történik semmi. A töltések csak a felszínen ülnek, mégis a körülöttük lévő tér megtelik energiával. Ez az energia nem csak elméleti fogalom. Ez feszíti meg a villám előtti felhőket. Ez tartja vissza az elektrostatikus porfestéket a célfelületig. Ez gyűlik össze egy fertörtött kondenzátor lemezei között, és válik hasznosíthatóvá elektromos kisülés formájában. Igen, a kondenzátor egy elektromos rugó, és minél jobban feltörtöd, annál több energiát tárol a tér. De most jön egy még mélyebb következmény. Ha megnézzük a rendszer energiáját matematikai szempontból, kiderül, hogy az mindig egy kvadratikus kifejezés. Vagyis az energia a töltések és a potenciálok szorzataként írható fel, és mindig pozitív mennyiség. Ez nem csak szép és logikus, ez biztosítja, hogy a rendszer stabil legyen. Az energia nem lehet negatív, mert azt jelenteni, hogy a tér munkát veszít a semmibe. Ez viszont ellentmondana az energia megmaradásnak. A kapott képlet egyébként nem csak egy rendszer teljes energiáját adja meg, hanem lehetőséget ad arra is, hogy megértsük, hogyan változik az energia, ha megváltoztatjuk a töltéseket vagy a potenciálokat. Ez olyan, mint egy elektromos tánc. Ha kicsit megmozgatod az egyik résztvevőt, az egész mező válaszol. A tér újra alkotja önmagát, és vele együtt az energia is átrendeződik. De hogyan lehet ezt elképzelni? A legegyszerűbb, ha úgy tekintünk rá, mint egy vödörre. Minél nagyobb a vödör, annál több vizet tudunk beleönteni anélkül, hogy túlcsordulna. Ugyanez igaz az elektromos töltésre is. Ha egy testnek nagy a kapacitása, sok töltést tudunk rátenni úgy, hogy a rajta kialakuló feszültség, vagyis az elektromos potenciál nem nő meg túlzottan. Egy magányos fémgömb például úgy viselkedik, mint egy kisebb edény. Ha egy kis töltést ráteszünk, már is észrevehető lesz rajta a potenciál emelkedés. De ha a test nagyobb,
például egy hatalmas lapos vezetőlemez, akkor ugyanennyi töltés szinte észrevétlenül szétoszlik rajta. Ez azt jelenti, nagyobb a kapacitása. Na de mitől függ a kapacitás valójában? Elsősorban a test méretétől és alakjától. Egy hosszú, vékony pálcának más a viselkedése, mint egy gömbnek vagy egy lapnak. De nem csak a saját alak számít, a környezet is befolyásolja. Ha például két vezetőtest van egymáshoz közel, akkor azok elektromos tere összefonódik, és emiatt megváltozik az, hogy egy adott töltéshez milyen potenciál tartozik. Ezt a hatást hívjuk elektromos indukciónak. A fizikusok erre bevezettek egy elegáns elméletet. Minden test nem csak saját kapacitással rendelkezik, hanem úgynevezett keresztkapcsolatokkal is. Ezek az indukciós viszonyok. Vagyis, ha az egyik test potenciáját megváltoztatjuk, az kihat a másik test töltésére is. A két test tehát nem független, mint egy pár, akik érzik egymás hangulatát. Ha az egyik túlfeszül, a másik is megérzi. A gyakorlati életben ezt használjuk ki kondenzátoroknál. Egy sík kondenzátorban két fémlemez áll egymással szemben. Köztük levegő vagy valamilyen szigetelő anyag. Amikor az egyikre pozitív, a másikra negatív töltést teszünk, erős elektromos tér alakul ki közöttük. A két lemez közötti kapacitás nem csak a lemezek méretétől függ, hanem attól is, milyen messze vannak egymástól. Minél közelebb kerülnek, annál könnyebben kommunikálnak a töltések, és annál nagyobb lesz a kapacitásuk. De van még egy különleges tulajdonsága a kapacitásnak, mindig pozitív. Ez azt jelenti, hogy sosem fordulhat elő olyan helyzet, ahol egy test töltése úgy nő, hogy közben csökken a potenciálja. Ilyen visszafordított viselkedés a természetben nem lehetséges, legalábbis a klasszikus elektrosztatikában. Ez az energiaelv egyik következménye, amiről már beszéltünk korábban. A tér mindig a legkisebb energiájú konfigurációra törekszik, és ebben a töltések is alávetik magukat a játékszabályoknak. Érdekesség, hogyha két testet távol helyezünk el egymástól, akkor a köztük lévő kölcsönhatás és így az indukciós kapcsolat nagyon gyenge. Olyankor a kapacitásuk szinte csak a saját alakjuktól függ. De ha közelebb hozzuk őket, akár pár centire, akkor az egyik test töltése már közvetlenül befolyásolja a másikét is. Ezért van az, hogy sok precíziós műszerben a testek távolsága mikrométeres pontossággal van beállítva. Mert már apró változás is megváltoztatja az egész rendszer kapacitását. És itt lép be a fizika egyik legfinomabb módszere. A változások érzékelése a kapacitás változásán keresztül. Ezzel működnek az érintőképernyők, a közelségérzékelők, sőt, még bizonyos modern mérlegek is. Nem közvetlenül a tömeg, hanem a hozzátartozó elektromos hatás alapján becsülik meg a mért értéket. Összefoglalva, a kapacitás nem pusztán egy szám, hanem egy test alapvető tulajdonsága. Az, ahogyan a térhez viszonyul. Megmutatja, mennyire fogékony a töltésekre, és hogyan reagál az elektromos hatásokra. Olyan, mint egy személyiségjegy. Van, aki zárkózottabb, van, aki nyitottabb, és ez az elektromos világban is igaz. A kapacitás pedig ennek a személyiségnek a mértéke. Mi történik, ha vezetőt teszünk egy másik közelébe? Az elektromos mező titkos tánca. Tegyük fel, hogy van egy töltött fémgömböd, ami magányosan lebeg az űrben. A körülötte kialakuló elektromos tér szép, szimmetrikus, gömb alakú. Minden tökéletes, minden kiszámítható. Most viszont tegyél mellé egy másik üres fémtestet, mondjuk egy lapos korongot. Mi történik? A válasz, a tér azonnal megváltozik. Nem kicsit, nem csak ott, ahol hozzáér, hanem mindenütt. Az új vezető jelenléte már önmagában elég ahhoz, hogy a töltések újra rendezzék magukat. A magányos gömb többé már nem egyedül táncol. Elkezdődik egy összhangban mozgó, láthatatlan mezőtánc. Miért történik ez?
A válasz az elektromos mező természetében rejlik. Amikor egy vezető bekerül egy már létező elektromos térbe, azonnal reagál. A felületén töltések indukálódnak. Ez azt jelenti, hogy a külső tér hatására a vezető felszínén belső töltések kezdenek el rendeződni. Méghozzá pontosan úgy, hogy a belső tér nullára csökkenjen. Mert ugye a vezető belsejében sosem lehet elektromos mező, ezt már tudjuk. De a külső mezőt ez az új belső elrendezés is megváltoztatja. A vezető tehát nem csak elszenvedi a külső hatást, hanem aktívan vissza is hat rá. Ez olyan, mintha valaki besétálna egy koncertterembe, és az egész zenekar újra hangolná magát a jelenlétére. Ez a kölcsönhatás ráadásul mindig ugyanabba az irányba mutat. Az új vezető csökkenti a rendszer teljes energiáját. Ez elsőre meglepő lehet, hiszen nem tettünk bele plusz energiát, csak oda tettünk egy darab fémet. De a természet így működik. Mindig keres egy alacsonyabb energiaállapotot. És ha ez elérhető úgy, hogy a töltések újra rendezik magukat, hát meg is teszik. Mert így kevesebb a feszültség, ritkábbak a mezővonalak és kisebb az energia. Ez a jelenség nem csupán elméleti érdekesség. Ez a kulcsa a legtöbb árnyékolás technikai megoldásnak. Amikor egy elektronikai eszközt egy fémházba zárnak, az pontosan ugyanazt csinálja. Elnyeli és újra szervezi a külső elektromos hatásokat, hogy az érzékeny belső komponensek biztonságban maradjanak. Ezért nem zavarja a mobiltelefonot kijelzőjét az, hogy a zsebedben van. Mert a nadrágot cipzárja és az övet fémcsatja szinte észrevétlenül már átrendezték a közeli mezőket. Van itt azonban még valami. Ha egy test úgy kerül be a térbe, hogy nincs rajta töltés, akkor is vonzódni fog a másik testhez. Ez nem mágnesesség, ez tiszta elektrostatikus vonzás, az úgynevezett indukciós erő. Ez abból fakad, hogy a külső töltés hatására a vezető felületén megjelenő ellentétes töltések közvetlenül vonzó hatást fejtenek ki. Olyan ez, mintha a test reagálna a másik jelenlétére, és ez a válasz képes mozgást kiváltani. A fizikusok ezt a viselkedést egy nagyon szép tételben fogalmazták meg, amit Thomson-tételnek nevezünk. Ez kimondja, az elektrostatikus egyensúly mindig az a töltéseloszlás, amely a lehető legkisebb mezőenergiát eredményezi. Vagyis amit a természet választ, az mindig a leggazdaságosabb megoldás. Semmi fölösleges munka, semmi túlfeszítés, csak pont annyi, amennyi kell. Ez a szabály olyan erős, hogy következik belőle egy újabb érdekes tétel is. Egy vezetőtest, akár töltött, akár nem, sosem lehet stabil egyensúlyban csak az elektromos mező hatására. Mert bár lehetnek pontok, ahol rövid ideig egyensúlyban van, de mindig lesz egy irány, amerre elmozdulhat. A potenciál ugyanis, mint azt már tudjuk, nem lehet belső minimumon. És ha nincs minimum, akkor nincs stabil hely sem. Egy gyakorlati példa, ha fogsz egy kis alumínium gömböt, és feltöltöd, majd közel viszel hozzá egy semleges lemezt, az lemezen azonnal töltés jelenik meg. Negatív az egyik oldalon, pozitív a másikon. Még akkor is, ha eredetileg nem volt rajta semmi. A két test között így vonzó erő alakul ki, és bár nem látják egymást, mégis hatnak egymásra. Ez a mező láthatatlan kapcsolata. Összefoglalva, ha egy vezető belép egy másik test közelébe, az egész elektromos tér újra rendeződik. Nem csak a mező alakul át, az egész rendszer válik energiatakarékosabbá. A természet újra megmutatja, semmit nem bíz a véletlenre. Minden töltés, minden hatás egy láthatatlan, de gyönyörű rend szerint működik. És mi, ha elég figyelmesek vagyunk, ezt a rendet nem csak megérthetjük, de fel is használhatjuk. Milyen alakú mezőt csinál egy töltött ellipszoid? A geometria hatalma az elektromos térben. Van valami egészen varázslatos abban, amikor a tér és az alak találkozik.
Nem mindegy, hogy egy test gömb, korong, ellipszoid vagy éppen éles hegyűtű, mert a körülötte kialakuló elektromos mező követni fogja a formáját. Sőt, sokszor felerősíti annak jellemzőit. A fizika ezen a ponton már szinte művészetté válik. A tér nem csak erőt közvetít, hanem reagál az alakokra. Megnyúlik, csűrűsödik, széttart, ahogyan azt a vezetők formája megköveteli. Képzeld el például egy sima gömböt. Körülötte a mező olyan szimmetrikus, mint egy zenkör. Most lapítsd le egy kicsit, már is torzul a tér. Nyújtsd meg, tedd hosszúkásabbá. A mező követi. Olyan, mintha egy láthatatlan gumihálót húznánk rá a formára. Az egyik legismertebb ilyen alak a töltött ellipszoid. Aki már próbált megoldani mezőszámítást ilyen testre, tudja, nem egyszerű. De a természet nem a könnyebbik utat választja, ő a logikust. Az ellipszoid felszíne szintén egyenpotenciál felület lesz, és a körülötte kialakuló mező precízen igazodik az alakhoz. A töltéssűrűség sem egyforma. Ott lesz a legsűrűbb, ahol a felület a legélesebb, a leginkább domborodik. Ez az oka annak is, hogy hegyes tárgyak csúcsaiból könnyebben kisül az elektromos töltés. A mező ott a legerősebb. És itt nem áll meg a történet. A különböző alakzatokhoz különböző koordinátorrendszerek társulnak. Az ellipszoid például saját, úgynevezett ellipszoidális koordinátorrendszerrel írható le. Ez már egy külön nyelv, amin a tér beszél. A fizika megtanulta ezt a nyelvet, és használja is, amikor számításokat végez. Az alak nem csak szép, hanem hatékony. Az űrtechnológiában, az orvosi képalkotásban, vagy éppen a részecskegyorsítók formatervezésében is kulcsfontosságú, hogy a tér pontosan úgy alakuljon, ahogy az elvárt. És ehhez először értenünk kell azt, amit a természet már régóta tud. A mező az alakra hallgat. A legszebb az egészben talán az, hogy mindez nem varázslat, nem misztikum, nem sejtés, csak egyszerű, következetes fizika. A természet követi a szabályokat, és ha elég figyelmesek vagyunk, felfedezhetjük, hogyan írja őket. Miért tud egy hatalmas fémtest rengeteg töltést elnyelni, míg egy aprócska gömb már egy kis elektromosságtól is túlcsordul? Hogyan befolyásolja a tárgyak alakja és mérete az elektromos teret körülöttük? Mi az a kapacitás, és miért olyan fontos, hogy megértsük, hogyan működnek a kondenzátorok, az érintőképernyők vagy éppen a villámlás? Ebben a részben mélyre merülünk az elektrosztatika világába, és megmutatom, hogyan viselkednek a testek töltés hatására emberi nyelven, laikusok számára is érthetően, mégis tudományosan pontosan. A tér nem csak egy háttér, a tér válaszol, ha változik a testek helyzete, alakja vagy töltése. És van egy rejtett törvény, amely mindezt szabályozza, a kapacitás. Ha érdekel, hogyan gondolkodik a természet feszültségről, töltésről és potenciáról, akkor ez a videó neked szól. Írd meg kommentben, mi volt számodra a legmeglepőbb. Vagy hogy van-e olyan eszköz, amit most már más szemmel nézel. Ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornára, és ne felejtsd el bekapcsolni az értesítéseket. További hasonló videókért nézz körül a csatornán. Itt minden rész egy új felfedezés. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.